És vajon hány éves ez az ifjú versenyző a go-kart volánja mögött? Végig kell tolni, rajtolni, figyelj, ahogy lejön a sárga, zöld, egyből indulhatsz, jó? Gyorsulni állítólag jó. Mennyivel fogsz menni, Tomi? Gyorsabb! De mégis mennyivel? Nagyon gyorsabb! A gyorsulás szenvedélyét Domokos Tomi a génekkel örökölte. Ő már 2 évesen kvadozott, ezt a gokartot pedig a 4. születésnapjára kapta. És Tomi tövig nyomja a gázt, gyorsul, mint a nagyok, igaz, ő csak 35 km/h. Nem féltik? Nem túl pici még hozzá? Hát én nagyon féltem, az apa is félti, szerintem féltjük, de szereti csinálni, vigyázzunk rá azért. A gyorsulást nem lehet elég korán elkezdeni. Talmácsi Gergő például 3,5 évesen, bátyja Gábor pedig 4 évesen kezdte a gyakorlást, és biztató az utánpótlás is, mert mindig vannak Ádámok és Tomikák, akik talán hamarabb tanulják meg a gázadást és fékezést, mint az egyszer egyet.